fontos, hogy először cipzározd be. Jó, először cipzározd be. Utána meg a csatot. Hogy? Csatold össze. A mentőmellény helyes használatát tanulják éppen a vízimentő gyermektábor résztvevői. A medencés foglalkozásokon emellett elsajátítják az eszköz segítségével való partrahúzást, azt, hogy hogyan kell a póló alatt levegő buborékot képezve a felszínen maradni, vagy éppen vízbeesés után minél egyszerűbben megszabadulni az úszásban akadályozó ruhadaraboktól. Ezeket a gyakorlatokat, amiket most velük végrehajtatunk, játékos formában csináljuk, tehát így jobban rögzül a gyerekben az, hogy ha kialakul egy balesetveszélyes helyzet, de még nincs baleset, hogyan tudja azt elkerülni? Vagy ha már egy veszélyes helyzetbe került, akkor onnan hogyan tud biztonságos vagy biztonságosabb helyzetbe kerülni? Ezeket játékos formában nagyon könnyen megtanulják a gyerekek. Én úgy gondolom, hogy ezt nem csak a gyerekeknek kellene tanítani, hanem felnőtteknek is, és nem alakulna ki olyan baleset, amelyek a napokban is történnek, hogy tragédiával végződik. A gyerekek szemmel láthatóan élvezik a vízi feladatokat, fiatal koruk ellenére azt is érzik, hogy nem csak játékról van szó, amikor kötelet dobnak a fuldoklást imitáló társuknak. Kihúzzuk őket, hogy ki tudjuk hozni a partra, hogy megmentsük az életét, és ne fulladjon meg. A tapasztalt kis vízimentők a vízparton nyaraló gyerekek számára is felkészülten tudnak tanácsot adni. Figyeljenek arra, hogy van olyan sok olyan víz, ami gyorsan mélyül, és kicsi gyereket ne engedjenek egyedül a vízbe, hanem csak szülővel. Hát meg arra is kell, hogy csak olyan helyre kell menni, ahol kijelölt a terület fürdőzésre, mert talán, hogyha nem, akkor talán egy örvény is besodorhat. Az egyhetes tábor végén a résztvevők a sikeres elméleti és gyakorlati vizsga után oklevelet is kapnak. Ennél azonban fontosabb, hogy magukra és társaikra is jobban tudnak vigyázni a megszerzett tudás birtokában.